Itt vagyunk. Csabinyó belével. Nem, egy nagyon megszokatlan helyen vagyok. Méghozzá nem egy szerveren. Látjátok? Úristen, milyen rég volt. Egy hardcore sorozatot fogunk elkezdeni, ami nem is olyan hardcore, mert ha meghalok, nem fogom újra kezdeni. Én is bólogatok, látjátok? Meg. Román József. No. Na de mostan. Itt kikapcsolom. Igen, megöltem egy disznót. Mit tettél? Meg egyébként PLS. Fogadjátok ezt el nekem, de kreálba kezdtem. Mert is el vagyok, és nem tudom átállítani. Egyébként át tudom, csak elfelejtettem. És ott vannak a tudtok, de azok majd el fognak tűnni szépen. Dögöljé megfele úgy. Én azt gondoltam, sokáig válogattam pályák között, hogy ne, mégse olyan nagyon ronda legyen, de hogy úgy. Van egy ilyen pályám, amit majd be fogok mutatni egyszer. Ami Minecraft Pocket Edition, és bazd meg Hardnet Clay van ott. Meg piros homokos sivatag. Úgyhogy nagyon durva. Nagyon. Hogyha kicsit halk vagyok, bocsi, csak nincs bekapcsolva a mikrofonom. A mikrofon. Ez olyan vicces. Ó, ott van még egy bárány, és akkor meg is lesz az ágyam. Gyere, viseljen. Mennyit vissza. Ez nem valami erőteljes. Feltöröm magamnak az utat. A kóváigás is a Survivor része. Arra gondoltam, ha esetleg ti is úgy gondoljátok, hogy nagyon szar parkouros vagyok, akkor nyomjátok egy lájkot. Nem. Jó, hogy azért egy blokkot át tudok ugrani, ugye milyen ügyes vagyok. Álljál már le, boci marha! De az a baj, hogy én annó nagyon leszaroztam meg. Milyen fosú Minecraftra. Hogy milyen kocka, de amúgy egy tök jó játék. Csak a faszom buzi paraszt gecik. Már bocsánat, tisztelt a kivételnek. Jó étvágyat. Szóval tönkretették ezt a játékot, és cikivel játszani. És egyébként hányadszorra mondom el videóba, de még egyszer elmondom, hogy a hangomban az meg torzítom. És kurvára nem 9 éves vagyok, ahogy ti ezt gondoljátok. Csak mindig be van kapcsolva egy torzító, hogy ne ismerjétek fel a hangomat. Értem? Értem? A telefonban alapból benne van ez a torzító, és azt szoktam használni. Oké? Megértettem? Te, mármint kedves néző. Akit mindjárt megdöglök. Kéne sütni. Normálom van, és így olyan hamar megy a kajám. Lehet, hogy átrakom easy-re. Majd hátba fogom nyomatni. Csak most nagyon az elején vagyunk még. Már csak egy bárányt kéne találnom. Ott volt egy barna, láttam. És de az elkóborolt. Ó, megnőtt. Ez a kicsi. Dögölj meg! Mondom, basz meg, dögöljél már meg! Hogy... 1, 2, 3, 4, 5... De majd tervezek Bed Wars gameplayt is.
Lehet, hogy lesznek majd gyorsítások, meg bevágott jelenetek is, meg képek, meg videók, meg intrómat is már kéne csinálgatnom. Ne gondoljatok ilyen nagy epic intróra, csak egy kicsi kis szar intróm lesz, csak közé mégis kell egy intro. Nézd. Még most nem. Azt gondoljátok nem, pedig igen, pedig kötelező. Hogyha nincs intród, nem vagy menő. Amúgy igen. Vicceltem. Annó, és jó sok videó, még PewDiePie-nak se volt a kezdetén izéje, intrója. Nekem már egyszer volt intróm, csak újra tölti a mapot, ilyenkor kicsit fekete lesz a kép. Várjunk. Szia, kis csibe. De szerintem a kis csibe még kisebb, mint a Silverfish. Nem? Nem? Szerintem igen. Töltődik a kajacsikom. Kicsibe, gyere! Nem lefekszek jóét. Hol a kicsibe? Kicsibe, tia! Tia! Éjfut a hülyéje. Na, én lemegyek kajáért, szerintem. Csinálok egy kardot. Úgyis itt fogok már spannolni. Persze, most még itt van 6 milliárd bárányka. Direkt mondtam K-val. Úgyhogy K. Hát gondoljátok, még én nem. Túl mondjuk egy bánya, ide majd lehet, hogy lenézünk. De lassan vége lehetne az első résznek, mert ez erről szól. Úgy általában. Hát egyébként nekem annyira tetszenek ezek a kidőlt fák, azt hiszem, hogy gépes verziónban nincs is. De az a baj, hogy itt meg nincsen command block. Az meg. Sajnos nincsen command block, meg piszton. Majd lesznek emberek, akik majd bejönnek. Lehet, hogy Tominzonra gondoltam. Más néven. Hát Tominzon régi neve. Teraxra gondoltam, meg Full HD-re, vagy így külön-külön. Egyszer. Ja. Majd bent lesznek. Pálcika ilyen gyorsan elég. Ez mi a faszom volt? Hagyjuk. Ezt nem hallottátok, oké? Okay? Termelem a követ. Ha nem hiszitek, elhozni, hogy amúgy torzítom a hangom.
mert amúgy nem szeretném felvállalni. Kezdete óta torzítom. Első videómnak tényleg ilyen hülye hangom volt, de azt hát végül is, ja. De akkor még mindig más volt a hangom, mint most. Miért lesz endstone? Endstone lesz belőle. Látjátok? Ott a kis körben. Endstone, bazd meg is. Hát ezt tudtuk, hogy Super Secrets of Things, ugye? De hogy azért itt is. Fú, de durva. El kéne menni fát vágni. Vágenoljunk fát! Szép nagyok ezek a fák. Az erdő maga itt minden szép. Én nem szeretem ezt a lehugyozott fűvű erdőt. Részt. Nem kéne beesni. Meg ide se. Tényleg menekülő útvonalat, hogyha esetleg lennék olyan hülye, hogy beleesek. Ki tudjak belőle mászni. Oda a másikhoz is. Majdnem beleesdem. Nem magam alatt kéne ásni. Egy. Tökéletes. Hogy belees, és basz meg. Oké. Jaj. Írjatok kommentben, hogy mi van, hogy de hogy is torzítod a hangod, meg azért, de komolyan torzítom, bazd meg. Nem szeretem a hát az arcomat felvállaltam annó. Azóta kicsit változtam, de a hangomat nem szeretném. Meg egyébként most is vállalnám az arcom, meg itt lenne egy kis facecam valahol. De talán nincs kamerája a telefonomnak, mert szerelőben volt, és a köcsög szerelő nem adta vissza a kameráját. Halkoltam, bocs. Anyád az üzenet. Lehet, hogy most jutottak felvételes üzenet. Biztos, hogy nem egyébként. Miért vagyok üzébe? Nem beszéltem most. De szerintem ennyi elég is volt első résznek. Köszönöm szépen a figyelmet. 13 perc volt. Sziasztok!